Ismét beütöttem. Na, hát mindenki, köszöntök mindent egy újabb SF videóban. A mai videóban nem más fogunk csinálni, mint megnézzük a kazamatákat a nagy karakteren és B-en, és még egy-két karakteren, ahol úgy gondolom, hogy fogunk értelmesen tudni játszani. Gyorsan lenyomjuk ezt a fogadót, kaptunk egy almát, nagyon király, és akkor elmegyünk, megnézzük a Démon portált, miután kinyomtam az erőpotit, szárnyas potit becsaptuk. 28,5 millió HP-nk van, ez már egészen jó szerintem. Most átmegyünk a Démon portára, 24%-on van, megnézzük mit érünk kellene, hát ez még elég erős sajnos, nem tudom miért, de elég lassan haladok a Démon portálba, viszont ez nagyon jó lenne, hogy bevernénk, de nem lett meg, egy kevés HP múlott, 3%, ezt szerintem már holnap be tudom csapkodni, most pedig megnézzük, nem más, mint buszogányos bucit, hát ha van esélyünk ellene, ez a harc egy kicsit rossz eddig. Főleg, hogy Marquardt nem kritel kezdett, na viszont ez a crit nem volt rossz, de két ütésből Buci már meg is ölte. Hát Kunigunda is bajlódik vele elég szépen, de nem tud vele mit kezdeni nagyon. Hát azt gondolom, hogy ez a támadás eléggé gyenge volt, de a következő talán jobb lesz. Na nézzünk még egyet, gombáért most már. Azt gondolom, hogy Bertram egészen szépen tolja, hogyha krittel ilyen 5 milliósokat, 6 milliósokat, gyönyörű szép volt. Nem lett meg sajnos ez az utolsó. Két crit Marquardtól, ez gyönyörű eddig. De Kunigunda sok kitérés és krittel minél többet. Kunigundának nagyon sok HP-je van, amúgy azt vettem észre ahhoz képest, hogy felderítő. 9 milliós kit, az szép, de az a baj, többet nem tudott. Na nézzük, mit tudok vele kezdeni, 25 milliós kit nem volt rossz, de hát ez még elég gyenge, sajnos. Na még egyet megnézzünk, hát ha lesz valami. Eléggé szenvedős ez így eddig, de hát nem tudunk kritelni sajnos. Marquardt se krittel kezd, második ütés se krit, harmadik meg már nem is volt. Hát ez eddig nagyon gyenge támadás, gyerekek, ezt ki is hagyom Kunigundát. Hát ez meg már igazából halultnak a csók, amit itt műveltünk. Na nézzünk még egy másik szörnyet, például ezt a Gerta görényt megnézzük, szárnyas potival mit tudunk ellene kezdeni. Ez már ugyanolyan fegyvere van, mint nekünk, egy ütésből megölt minket. Na jó, pár gombát azért elnyomok itt. Hát ha. Hát nem krittelek, az úgy esélytelen, basszus. Nézzük, 2 milliós krit, az nem rossz. Ez így, ez még nem volt rossz harc. 7 milliós krit megint, itt 32 milliót rá, mit akarok őszintén. 30 gombáig elmegyünk ezzel a karakteren, úgy tervezem. De júj, most! Na ez közel volt. Ez közel volt, srácok. De hát ilyen 20 milliót rámít megint, az nem jó, az nagyon nem jó. 1 milliót ütöttem rá, most komolyan. Na most! De nem már, miért nem kritelek ilyenkor? Na egy utolsót erre most, és akkor majd visszajövünk még talán később. Ismét beütöttem! 18 milliót rákriteltem erre a görényre, és kaptunk egy új ruhát, ami mindenhez adó, és 11% aranybónuszt ad, ami eléggé király. És megnézzük, hogy ez... Életerő 4%, vagy 11% aranybónusz, de ez gyengébb statokra is. Hát ez nem tudom mi lesz még ezzel, de mindegy. Megvan ez a szint is. Ezt el is mentjük szerintem. Mert ez elég epic volt. Megnézzük a következőt, amilyen valószínűleg úgyse lesz esélyünk, de azért kíváncsi vagyok rá. Leander a hazugságok atya. Hoppá, na nézzük. Ez egy harcos, úgy nézem. 15 milliós krit, gyönyörű. Hát ja, nem, egyébként nem mondom, hogy esélytelen abszolút. Meg kell nézni még párat. 7 milliós krit. 21 milliós krit, hoppá. 19 milliós krit. Nagyon szép volt ez még meg lehet, azt mondom. Záros határidő 20 milliós krit, gyönyörű. 27 milliós krit és
840 000 beütött le. Na jó, mindegy. Próbálkozunk. 16 milliós krit, gyönyörű szép. Na, egy nagyon nagy... nem. Még 2 gombát elnyomok. Ez most nagyon gyenge támadás volt, és egy utolsó gomba. Aha. 27 milliót ráütöttünk, de hát nem sokra mentünk vele. Mindegy, ez szerintem záros határidőn belül meg lesz. Egész jól ez a karakter, nézzétek meg. Tehát kicsit több értelem kéne rá, azt mondom, és akkor sokkal jobb lesz még. Mert a kitartás elég sok az értelemhez képest sajnos. De hát ez a sok fekete drágakőnek köszönhető, meg ugye az epikeknek. És a toronyba fogjuk csapatni. Hát nem a legjobbak a potiaink, amint láthatjátok, de én úgy gondolom, hogy van némi esélyünk azért. Jani vagy Pali, nézzük. Ez egy mágus, ha jól látom, igen, jól látom. Ez meg kell legyen szerintem. Markval, gyerünk. Egész jó volt. Nem, ezek nem jó ütések. Kritálni kéne inkább, de hát nem baj, majd az ijászok talán lehozzák. Aha, hát nem tudom, szerintem ez biztos, hogy meg kell legyen, de azért nem szabad előreírni a medve bőrére, főleg, hogy ilyen kicsiket üt Julius Caesar, na végre egy nagy krit volt. Mondjuk ez megint gyenge ütés, és kivégzett minket Jani vagy Pali, ennyi. Nem bírtunk vele, na még egyet gombáért. Komolyan mondom, Bertram egész jó ellene. 720 000-eket ráütött az kritbe, az egész jó. 1 milliót rákritelt az öreg Bertram, nem semmi azért. Na nézzük, Markvartot. Hát Markvart elég szarul nyomta már, bocsánat. Hát nem, ennek esélye nincs, hogyha maximum, hogy nagyon nagyokat kritelnék. Na ez mondjuk nagyon szép krit volt, és nem. Ez már egy erősebb szörny, úgy veszem észre. Ezt nem tudnám lecserélni valamire, mi mondjuk gyengébb valakinél. Markvartnak ide erre le tudom cserélni mondjuk. Nem tudom mennyit segít. Szerintem semmit, de azért megpróbáljuk. Újra. Jani vagy Pali. Nézzük. Bertram a legjobb szerintem az összes segítő közül most jelenleg a harcba. Na, ez viszont szép krit volt Markvartól, ez a 1,5 milliós. Bár még így is úgy gondolom, hogy ez esélytelen jelenleg, vagy hát ha nem is esélytelen, de nem mondom azt, hogy sanszos, hogy meg lesz. Bár most Kunigundon nagyon szépen lehozta, és így már meg kell, hogy legyen. Ez gyönyörű szép kritelés sorozat volt az öreg Kunigundától, és kaptunk a mágusunknak egy sapeszt. Nézzük is meg, hogy milyen neki. Aha. Hát egy kicsivel jobb, úgyhogy felcsapatom neki szerintem, és ezt be is teszem, ezt a drágakövet. Megigézzük, jaj nem, ezt itt szét akartam veretni most. És itt most megigézzük, azt, ja nem is kell megigézni, minek kéne, hülye vagyok. Na, nézzük meg a következőt, ami nem más, mint a madárijesztő. Ez egy harcos szörny. Azt gondolom, hogy ennek meg kell, hogy legyen, de majd aztán elválik. Mondjuk a statjai azok erősebbek, mint nekünk jóval, úgyhogy nem biztos, bár a 2 ijász miatt gondolom, hogy ezért van esély, mert ugye ezek ki tudnak télegetni a harcos elől bőven. Bertram nem vitt le sokat a HP-jából, szerintem Markvart se fog túlzottan vitézkedni. Mondjuk ez a 3,9 millió ez jó volt, de a többi ütése az nem sokat ért. Nézzük Kunigundát, hát ezek igen, itt erősebb szörnyek. Kicsit elakadtuk be, hát a potik se a legjobbak, az is igaz. Keressünk potit, azt mondjátok? Keressünk potit akkor. De nézzük, Kunigunda végig így azért próbálkozik, de nem tér ki valami sokat, de nézzük Julius Caesart. Neki ugye azért a 8200 ügyesség az oda kéne, hogy üssön, de hát majd elválik. Nem rosszul tolja eddig, de azt gondolom, hogy ettől több kéne. Lehet, hogy elavult a fegyver Kunigundával, jobb fegyvere lehet? Mert miért ütő nagyobbak az, ezt majd megnézzük harc után. Azért néha-néha oda tud ütögetni. 4 milliót, na azért odaütött. Gyönyörűen. Júj! És megvan, de nagyon neccesen, de meg lehet ez is, és kaptunk a mágusunknak egy újabb itemet. Most raktam bele, nagyon erős volt.
Ez eléggé elbaszott egy dolog, hogy ilyet... Na jó, ezt felrakom így is. Nem érdekel. Majd rakunk be rákra, de erős ruhája volt a mágusomnak. Ja, hát igen, mert ez újonnan lett a toronyszörnyek, torony kinyitva, és viszonylag nem figyeltem oda sajnos a felszerelésükre. Úgyhogy igen, ez egy kicsit baki volt eddig. Na mindegy, nézzük meg a Demon Portát, ezt kiadjom, egész jól lecsaptuk. Mágusom hogy erősebb vajon ezzel? Ezzel sokkal jobb. Na nézzük meg ezt a tükrös bolondot. Ez egy felderítő. Na hát igen. Szerintem ez meg fog keseríteni az életünket már egy kicsit, de azért remény hol meg utoljára. Hát igen, a harcosunk az hozzá se tud érni szinte. Bár ez a crit azért elment. Mágus. Kritálni kéne, azt gondolom. Hát nem. Ő nem így gondolta. Na, Kunigunda. Ezt tovább lépünk. Na, egész jó volt Kunigunda, nézzük. Mit ér el Julius Caesar, de hát ez így eléggé esélytelennek látszik számomra, úgyhogy ki is hagyom. Igen, ez nem lett meg. Elmegyünk potit keresni, én azt mondom. Egy gombát elnyomunk. Hát nem értelem potira gondoltam, főleg nem kicsire. Nem mondjuk egy nagy kitartás potira. Az úgy nem lenne rossz. Hát, sajnos nincsen, gyerekek, nincsen sajnos kitartás poti. Nagy főleg nincs. Akkor elmegyünk és kazizunk itt az ányvilágba. Nézzük. Fenevad. Ez egy felderítő, ismételtem. Hát úgy gondolom, hogy ez is elég erős, úgyhogy ezt se fogjuk tudni egy könnyen beverni. Bár azért Markvartnak a két kritje nem volt rossz, azt nem mondhatjuk, hogy rossz volt. De olyan kicsiket üt Kunigunda ilyenkor, hogy elmegy az életkedvem tőle körülbelül. Ja. Ezután a harc után, na ez viszont szép volt. Ezután a harc után átmegyünk B-be, szerintem is egy-kettőt ott is támadunk. Julius Caesar itt még alakíthat azért, ha kritelne és nem ilyen kis ütésekkel operálna, és ez jó krit volt. Csak ne üssön be még egy nagyot. Júj, ne! Na jó, gyerekek, 110 gomba, ez szép kerek szám, akkor most átmegyünk B-be. Azt kell mondjam, itt is azért 17 gombából eltámadgattunk egy párat. Nézzük meg, hát hogy nem jó kicsi a potionök, ugyebár. Ja, franc ügyel. Én elfeledkeztem róla a videón, akkor be kéne készíteni a potikat, ezt utána legjobban, majd lehet, hogy felgyorsítom itt. Értelem, hogy milyen szerencsepoti, ez mindig van. Azzal sosincs probléma. Aha, hát egyet elnyomok. Azaz, nagyon király, ettől jobb ne is legyen. Na, most akkor nézzük az ügyfélszolg állatot. Mit érünk így vele? Feltankolt potikkal. Hát ugye ez eléggé erős egy szörny. Azt kell mondjam, Bertram szépeket üt rá, de hát így is eléggé sehol se tartunk. Markvartnak meg kicsit elavult már a botja, nem is kicsit. Hát igen, ez nem lesz meg. És szerintem itt erre többet nem is fogok támadni, mert esélytelen kategória körülbelül. Kunigunda itt azért próbálkozik, de nem hiszem, hogy ennek sok értelme lesz még. Esélytelen volt, nem baj. Nézzünk másik szörnyet. Nézzük itt meg a 9/10-est, a nazgulokat. Azt lehet, hogy mondjuk izével kéne ezeket az 1/1-es szörnyeket nézni majd. Szárnyas potival, mert ez így elég gyengusz. Főleg, hogy csak egyet kriteltünk. Na mindegy. Egy utolsó támadást itt megnézzünk a Péterrel a karóba húzó ellen, aki jó de erős volt eddig, de nem baj, ez záros határidőn meg lehet szerintem, főleg szárnyas potival. Ja, itt ezt a WC-ből kaptam ezt az itemet. Most elmegyünk, arénázunk egyet, aztán szerintem vége is a videónak, mert nem tudok már olyan mit csinálni. Ki is kaptunk, gyönyörű szép, semmi probléma. Azt kell mondjam, gyerekek, hogy ennyi lett volna ez a videó. Hogyha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, írjatok kommentet, és legfőképpen iratkozzatok fel. Na én akkor Cézár voltam. Sziasztok!